itt vagyunk az Agro Varionnak a strandján. Közben kiderült, hogy az Axial az kiszállt teljesen a fent forgalmazásból, úgyhogy srácok, ezzel a pillanattal le van zárva a szavazás. Mondja csak. Na akkor itt vagyunk az Agro Varionnak a standján, és végre sikerült egy ember találni, aki fog nekünk mondani valamit a Fendt traktorokról, amit megszavaztatok, a szavazást már lezártuk. Mutatkozz be, kérlek. Nagy Róbert vagyok, a Fendt erőgépeknek a termékfelelős, a termékmenedzser, akinek hogy tetszik. Jó, hát röviden arról van szó, hogy győzzél meg minket, hogy Fendt traktor kell nekünk venni. Hát igen, hogy egyik barátom fogalmazott, ha mindenkinek Fendt traktor lenne az úton, akkor talán világbéke is lenne. De viccet félretéve nyilván azt szoktam mondani, hogy most már 22-3 év távlatában foglalkozom a márkával, de legelőször 95-ben sikerült kijutnom a Fendt gyárba, tehát még bőven diákként. Úgy azóta vagyok meggyőződve róla, hogy talán ez a legjobb traktor a piacon, ezt így el lehet mondani. Mindennek van nyilván előnye, hátránya, mindenkinek ugye a maga kedvence nyilván megvan, én nekem nyilván ez a Fendt. És azt mondom, hogy a szerencsére az utóbbi, hogyha egy 15 éve beszélgetnénk itt, akkor azt mondtam volna, hogy a 200 lóerő fölött tudunk igazán a piacból egy szép szeletet elhozni. De most már hál' Istennek a családi gazdaságok, kisebb gazdaságok is eljutottak oda, hogy meg tudják saját maguknak venni ezt az erőgépet, tehát a kisebb kategóriát. Mert ugye ez a 100-120 ló, 130-140 lóerős kategória, ami azt mondom, hogy ilyen farm gazdaságszerű, tehát ami kint a kisebb farmokon, hogy állattartó telepeken dolgoznak, napi használatú gépek, és itt is most már ezek a családi gazdaságok, ahol apa-fia komasóból ül a gépen, szoktam mondani, tehát saját maguknak veszik meg a traktort. Igen, ez nagyon fontos. Akkor van értelme. Tehát most nagy gazdaságban is vannak úgymond a nagy traktort vesz nyilván, de ott ugye alkalmazott ül rajta. Tehát az a legnehezebb, amikor egy úgymond közgazdász beállítottságú emberkével beszélsz a cégnél, és akkor ő azt látja, hogy ez is 300 dolláros, ez is 300 dolláros, ez piros, ez kék, ez zöld, és az egyik ennyibe kell, a másik annyiba, nyilván a legolcsóbbat fogja választani. Aztán a felhasználást, ha nézzük, ugye aki gyakorlatias, meg a maga előnyére tudja fordítani ezeket a dolgokat, amit tud egy Fendt traktor. Például fokozatmentes váltó. 95 óta járta a Fendt fokozatmentes váltót, akkor mutatták be legelőször egy 260 lóerős erőgépben, a legnagyobban, ami akkor volt nekik a legnagyobb teljesítményű. Még az a kocka. Még a szögletes, igen, klasszikus, így van. A legnagyobb tapasztalata így a fokozatmentes váltógyártásban ugye a Fendtnek van. És mindig el szoktam mondani, hogy az igazi fokozatmentes váltó a Fendté, a többi az virtuális, tehát kezelőnek olyan, hogy nyomom a kart, vagy nyomom a pedál, tök jó, megy, teszi a dolgát, gyorsít, lassít, de hogy mi történik a váltóban bent, ugye azért a gépész vélne, az már nem mindegy, hogy abban azért van egy pár kuplung, van egy pár kupóalkatrész, nem biztos, hogy jó helyen használja, jó tartományban a kollega, tehát egy kicsit, de nem bolond biztos, hogy így szépen szoktam mondani. Tehát nyilván a Fendt traktort is össze lehet törni, hogyha neki megyünk egy betonfalnak, vagy a siló oldalnak, meg föl lehet borítani. Én azt mondom, hogy itt nincs, hogy mellé vált, vagy nem jó tartományban használ, tehát ilyeneket az elég jó ki vannak zárva. És ugye 2008 volt az az év, amikor a 200-as, tehát ez a keskeny széria, tehát a szőlészeti gépekbe is belekerült a fokozatmentes váltó. Azokban is vannak? Így van. Ez egész pici. Igen, igen, tehát akár ilyen 1 méter 10 centi teljes szélességű traktorról beszélünk, tehát valóban picike. És gyakorlatilag 2008-tól csak fokozatmentes váltó van, a kis 70 lóerős szőlészetitől a legnagyobb, ami itt is van, a 1167-es MT hevezetes traktorig bezárólag, mindegyikben fokozatmentes váltó dolgozik. Az igen. És ezek a fokozatmentes váltók, ezek úgy üzemórai intervallumban, mert ezt legalábbis köztudatban ez van benne, hogy ezek egy power shiftes váltónál, hogy kevesebbet mennek ebben mi az igazság? Okosítsál fel minket ebből. Hát régen a kezdet-kezdetén nyilván, amikor még ezt fejlesztette erősen a Fendt, tehát mondom 95-től indult, hát nem most. Értem. Akkor ugye voltak persze ilyen tömítési betegségek, voltak ugye gyerekbetegségei ennek, de ezt kiküszöbölték, és mára már azt mondom, hogy nagyon ritka a váltó meghibásodásunk, tehát tényleg ebben az új szériákban már nem is nagyon láttuk, hál' Istennek nem szellőztetjük a váltókat.
Most persze versenytársak elmondják, hogy jó, hát persze, mert a fokozatmentes. 95-ben az Agritechnikán kinevették a fendet, hogy mi a fenének egy traktorban fokozatmentes váltó, hiszen egy építőgép vagy egy betakarítógép, ahol fontos a precíz sebességbeállítás, ugye ott tök jó, mert kell. És ott ugye a hatásfokot feláldoztuk ennek az oltárán, hogy egy több száz lóerős kombánymotor, hát ő a cséplőt hajtja, az a dolga, és ez mellékes, hogy én be tudjam állítani a sebességet, nem számít, hogy hidrosztatikával oldotta meg. Itt pedig ugye egy traktor egész életét vontatással tölti, vagy hajt még eszközöket. Ugye itt azért jó hatásfokúnak kell lenni, egy hidrosztatikának ugye köztudod, hogy nem túl jó a vontatási hatásfoka, és ezért ez egy összetett, egy teljesítmény elágaztatásos hajtás, mechanika, hidrosztatika dolgozik egybe, és ezt az arányt változtatjuk, amikor gyorsítunk, lassítunk. Na most igen, élettartam. Én azt mondom, hogy minden gépet most már egy ilyen 10 000 órára tervezünk, most ezt aki mondjuk, hanem körülbelül ez. Most lehet, hogy ez el fog menni 15 000 órát is gond nélkül, lehet, hogy 8 000-nél valamit tönkretesznek rajta, igen, tehát nagyon sok múlik a kezelőn, a felhasználáson, de azt mondom, hogy most már ez az eldobható világ sajnos utolérte a mezőgazdasági gépeket is. Úgy, ahogy mondják, hogy van egy tervezett élettartam. Így van. És akkor még benne van a kezelőnek is a keze nagyon jó. Vannak olyan gazdák, akik úgy gondolják, hogy nincs rossz traktor, csak rossz kezelő. Most ez nem mindenki igaz, tisztelet a kivételnek, de ez is benne van, igen. Így van. És akkor ugye a variaváltó, fogyasztás. Így van. Erre kíváncsiak még az emberek, hogy a fogyasztások milyenek, mert ugye Facebookon is, meg sok social médiában írja, hogy 10x literrel csinál mondjuk egy szántást, vagy egy lazítást, és akkor a többiek meg lehúrogják, hogy te hülye vagy, hát hogy ez biztos, hogy annyival nem. Akkor most itt megkérdezzük az embert, aki tudja. Gyakorlatilag mindig azt szoktam mondani, hogy exakt összehasonlítást csak úgy lehet csinálni, hogyha egymás mellett van a két gép, ugyanakkor, ugyanabban a talajban, ugyanazzal a beállítással. Számtalanszor ugye vannak demógépeink, ezzel ugye járjuk az országot, bemutatózunk, az a legjobb a gazda udvarába a saját eszközével, tehát nem most viszünk egy lazítót, oké, hát nekem is van, de az enyém ilyen késes, olyan késes, kopott, nem kopott. Azt mindig nehezebb igen, a saját. Így van, ez biztos lett. Igen, gyakorlati bemutatókon igen, mindenki a kordon mellett, tehát mindenkinek a legkötöttebb, legszemetebb földje van otthon, és ott kell megmutatni, ugye nem itt a homokozóba szokott elhangzani. Igen, tehát van ennek előnye, hátránya, hogy elmegy az ember ilyen bemutatókra, de gyakorlatilag én azt mondom, hogy a legjobb, ha ki lehet próbálni, és akkor első kézből meg lehet tapasztalni. Teletankolja, megcsinálja ezt az X-hektáros tábláját, és akkor visszatankol, meglátja. A fennek az előnye, ugye nincsenek csodák, tehát itt motortechnikában, motornormában ugye hozni kell mindenkinek ugyanazt a szintet. Igen. Hát én azt mondom, hogy a motor az egy dolog, szinte mindenkinél most kis túlzással egyforma. Most a fenn behozta ezt az alacsony motorfordulat koncepciót, ugye a nagyobb gépeibe, de ez jön lefele szépen látszik, hogy most már azért a 1003-1004 új Gen7-esbe is beletette. Igen, tehát amikor azt mondom, hogy egy motor maximális fordulata 1700, akkor mindenki pisnak furán, hogy hát most mit mondok én. És gyakorlatilag ugye ez a nyomatékosságát, hogy ezen 1003-1004 körül érzi jó magát a traktor. A kezelőknek ma arra fura, szoktam lerugdalni a gázpedál a lábukat, hogy nem kezd forgatni, meg fölütni a kézigázt kopni, nem nyomatékkal dolgozzunk, mert spóroljunk üzemanyagot. A részterhelésben viszont segít a varjóváltó, tehát amikor egy nagy géppel meg lehet csinálni, például sokszor visszajön a gazdáktól ez a visszaigazolás, hogy hát szükségből rá kellett tennem a 300 lovas traktorra a körbálázba. Ugye mindenki hülyének nézi a faluba, de hát hiába nincs meg a kis traktor, vagy valami problémája van, más dolga van, meg kell csinálni, és akkor mondja, hogy hát ez nem is fogyasztott többet a nagy gép, mint a kicsi. Igen, mert az lehet, hogy határon ment, vagy nagyobb teljesítményigénnyel, ez meg ugye félgázzal, kis túlzással, ugye fél teljesítménnyel viszi. Igen. Azt mondom, hogy a betegetünk, kompaktorozgatunk, tehát amikor nem használjuk ki a teljes vonóerejét a traktornak, akkor ezzel a részterheléssel nagyon sokat tud spórolni a fenn, ez lehet akár 30% is, vagy lehet, hogy még több, vagy egy szállítási munkába. Igen, tehát igen. Például ez is egy érdekesség, hogyha ki kell próbálni, tehát mindenkinek van most már... Ja, és ezek 50-es. 50-es váltó, és pont ezt akarom mondani, hogy tök jó, mert gyorsulási versenyt lehet nyerni a lámpánál, de nem ez a fő cél. Menjünk, hogy is mondták a izéba? Csak a rendőr nem érjen Ja, be. lámpától lámpáig lerúgjuk. Igen, de pont ez az, hogyha valaki egy 50-es váltós géppel 40-nel szállít,
drasztikusan kevesebbet fog fogyasztani. Csak ugye hát mindig sietünk meg, igen. Azért mondom, hogy van ugye fenn és akár 60-as váltós kivitel is, tehát nem az a cél, hogy ezzel most hegynek le 1000-rel menjünk. Nem problémás, a 60-as váltós itt leengedik azt műszakiztatni? Természetesen, hát a személyautók se is lekorlátozza 130 autópályán, ugye mindenkinek a maga dolga, hogy mennyivel megy vele. Mezőgazdasági vontató hivatalosan nyilván 40 km/h, az bele van írva a forgalmiba, ha valaki siet, az el kell rajta, csak nem érje be a trafikot, így van. Két pótkocsi meg így kígyózik utána, amikor 60-na megy 40 tonnával. Igen, hát nem 40 tonnával száguldoznak, de igen, a lehetőség benne. A bruttóra gondoltam, ez bruttóra. De szoktak ezek menni ám annyival. Kihasználják a nagy traktorokat. Én hát, ha egy normális sportkocsi van mögötte, normális futóművel, meg a jobb minőségű utat sikerült találni kis hazánkban, igen. Így van. Igen, ez a sarkalatos kérdés, hogy jó minőségű utat találunk-e. De az embernek pattogjon üléstől a plafonig a traktorban. Már gondolom én, hogy azért ezeknek már ugye rugózott a... Hát kényelmes a fent, tehát ezt minden kezelő elmondja, hogy azért a hidrugózás és hidrugózás között is óriási különbség van. Tehát ugye előbb nem fejeztem be a gondolatot, hogy 95-ben kinevették a Fendet a fokozatmentes váltóért, most meg nem találsz olyan traktorgyártót, akinek nincs valami megoldás a fokozatmentes váltóra. Tehát mégse volt ez rossz út, ugye idestova 30 éve, hogy hát már csak ugye... nincs kiforva, nagyon sok típusnál. Én nem megmondom az őszintét, mi John Deere pártiak vagyunk, de viszont John Deere-ben az IVT váltó talán egy-két szériába, ami 7-8 üzemóránál többet elmegy. Most lehet, hogy többen megcáfolnak, de ez nagyon kezelőfüggő állítólag. Nem tudom, mi IVT váltót nem próbáltunk ki szarvas márkába, maradtunk a PowerShiftnél. IVT váltót egyszer próbáltunk ki egy Valtrába, abba úgy azt mondom, hogy még egész tűrhető volt, nem tudom, hogy mennyire ismered. Az azonos, vagyis inkább nagyobb lóerejű traktort, úgymond a saját traktoromat lekerültem vele hegynek fölfele, de nem mindegy az, hogy most a kettő között el tud menni a fokozatmentes váltóval, vagy ha leteszed, akkor túlpörög, de viszont nem tudsz fölkapcsolni, mert már azt nem bírja el. De a kettő között is van ott egy pár 10 km/h, vagy hogyha úgy tudod a motorfordulatot ugye beállítani, hogy például ez egy bálázó volt, ugyanaz a két Krone HDP High-Speed bálázó volt, és lekerült a kisebb traktoron, nagyobbat lekerült fölfelé, mert IVT van. Így van. Hát ugye a két fokozat közé mindig hiányzik egy, ugye ez a klasszik, tehát egyébként ezt el szoktam mondani egy iskola példának, hogy ugye a váltók hatásfoka, ugye, ami egy fontos dolog, és hogy mibe kerül nekünk egy full power shift váltó, az, hogy az van a gépben, tehát még nem csináltunk semmit. Ugye a legjobb hatásfok, ugye egy pár fogaskerék, kapcsolódik ugye egy jó MTZ, vagy a Forma 1, ugye, hogy gyújtás elvétellel lökjük össze, ugye nincs se szinkron semmi, ugye vagy dupla kuplungolunk, és akkor összevárjuk a fogakat, tudunk kapcsolni. A legjobb hatásfok ennek van. Utána jön a szinkron, ugye személyautók, ahol már szinkrongyűrűt fel kell gyorsítani, utána tudunk kapcsolni, ugye recsenés nélkül, tök jó, szeretjük, de kuplungolni kell. Akkor utána jönnek azok, amiben van egy high-low váltó, ugye egy gyors-lassú fokozat, amit menet közben tudom kapcsolni, vagy 2-3 fokozat, ami terhelés alatti, illetve még nyilván jön mellé egy irányváltó kapcsoló, és akkor utána jön a full power shift, ahol minden fokozatnál ugye teljesen terhelés alatt tudom működni, kuplungokkal kapcsolok. És ugye az a probléma, hogyha mondjuk egy ilyen klasszik 16/5-ös váltót nézel, ugye akkor ott van egy csoportváltód, egy tartományod, egy irányváltód, tehát 3 kuplónak kell zárva lenni, és az összes többi az üresen, ott úgy köszönöm, jól el van a váltóba, viszont olaj van köztük. És ugye ez a surlódási veszteség, ez ilyen 1-3 lóerőt is elvehet a váltóban. Most egy nagy traktornál, hogyha azt nézed, hogy egy 10-15 ló bennmaradt a váltóba azért, mert póverség váltó van, teljesen mindegy milyen színű, ez van, kész. Ez az a kényelem, hogy a pilóta azt tudja löködni föl, lehelyezni a fokozatokat. Ugye itt nincs ilyen. És a varjóváltónak a hatásfokát szokták kérdezni, hogy oké, hát ebben van hidrosztatika, van mechanika, most akkor mégis mi az, ami kijön a keréken? Én azt mondom, hogy egy olyan traktor, amiben 4 fokozat van terhelés alatt kapcsolható, azzal egyenértékű a hatásfoka. Tehát oda lehet mellé tenni, és ennek ellenére ő fokozatmentes, tehát nagyon kényelmes, nagyon jó hatásfokkal dolgozik. Na most, hogyha jól tudom a működési elvet,
hogy a bolygóműnek valamelyik kerekét forgatja a hidrolika. Tehát nem lefog elenged, hanem annak a sebességét variálja, és így változik a lehajtási tengelynek a fordulata is. Tehát egy sima bolygóművel van elosztva a hidrosztatikus és a mechanikus teljesítmény, és ezt az arányt hangoljuk gyorsítással, lassítással. Jó. És még azt szerettem volna kérdezni, hogy ti, mint Agro Vario, a fendekben az eredeti gyári GPS rendszer van benne, vagy nem tudom milyen GPS rendszer van ezekben. Igen, saját fejlesztés van benne? Így van. Tehát ezért jó jelzés, hogy mindig kérdés, most már kis traktort sem adunk el szinte GPS nélkül, tehát nagyot változott a világ itt az utóbbi 10 évben, mert most már a kicsikben is benne van, sőt már a kis keskeny nyomtávú szőlészeti gépekben is, és fölveszik a nyomvonalakat akár a szőlősorokba, tehát nem kellett lézeres telepítés, egyszer végigjárja a parcellát, és utána visszatalál mindkét irányból ugyanarra a nyomvonalra. Gyári rendszert használnak, ez saját fejlesztése a fennek, ugye be van integrálva eleve a monitorjába a traktornak, és az a jó benne, hogy olyan funkciókat is tud, amit például a lyukolaj szerelt rendszer nem, tehát megképes, hogyha opcióba kérjük, akkor vissza is fordítja a traktort, ugye, tehát mindent lekezel, így van, tehát a munkaeszközt is lekezeli, visszafordulás is megteszi, tehát mondhatom neki, hogy minden más csak előre be kell tanítani. Így van, tehát ez azért van egy előélete, hogy legyen egy jó táblatérképet, legyen egy táblahatárod, és gyakorlatilag ott vagyunk az autonóm traktor küszöbén, igen. Csak biztonságtechnikai okból bent kell ülnöd, tehát azt mondod, hogy utas vagy gyakorlatilag, igen. Tehát ha jól beállítasz mindent, akkor csak utas vagy, olvashatod az újságot, és akkor vigyázni, hogy egy villanykaró ne ugorjon ki elét hirtelen, mert ugye az elő szokott fordulni. Jó képek vannak a neten, mikor bele van keveredve a villanyoszlopba a traktor, ez ebből van, hogy gyakorlatilag nincs dolga a kezelőnek, unatkozik, nyomkodja a telefonját, és akkor nézi a YouTube videót, ugye? Na, de hát akkor a táblán fel kell venni ezeket a pontokat. Igen, tehát meg lehet jelölni és figyelmeztet, hogy körbe menni és akkor kikerülni, mint tereptár. Több ideje jut a kezelőnek figyelni a munkaeszközt, hogy ugye mi történik a háta mögött, vagy éppen az orra előtt. Nem arra megy el az energiája, hogy ugye akkor egyenesen találjunk el, aztán lehet, hogy már fél sort kivágtuk. És akkor még azt szerettem volna kérdezni, hogy a GPS rendszernek az RTK-ja, meg gondolom ezek már RTK-sok, ennek a jelszolgáltatását ezt ti szolgáltatjátok, mint Agro Vario, vagy valami más cégen keresztül, vagy aki akarja máshonnan is veheti a jelet. Így van. Jó. Tehát lehet azt és mondom, akkor hogy hívják, mobil RTK-s. Így van. Jó, ez volt a lényeg. Egy mobil RTK-s. Mobilon keresztül most mi ugye a Maxinetet adjuk, kínáljuk hozzá a gépekhez, de ha valakinek más forrás, ugye van már elég sok szolgáltató az országban, aki ezzel foglalkozik, de ízlés szerint meg lehet vásárolni. És ez nálatok mennyibe kerül, ha nem titok? Hát ezt most nem tudom neked megmondani pontosan, mert... Most kb. 100x ezer forint. Ilyen 250 körül van, jól emlékszem, hogy ha többre fizetsz elő, akkor kedvező, tehát ez ilyen... Oké. Hát nagyon szépen köszönjük. Én kérdezem egy kicsit női szemmel, hogy mennyire kezelőbarát a fenntraktoroknak a kialakítása, tehát mennyire könnyen sajátítja el egy gazda szemmel nézve ezeknek a traktoroknak a kezelését. Most már ugye megjelent ez a fennvanos kezelőfelület, ez a Fantázia neve ennek az új terminálnak. Gyakorlatilag, akinek még sosem volt fennje és elsőbeállózó fenne, azt látom, hogy ez sokkal áttekinthetőbb és egyszerűbbnek tűnik. Aki nagyon régen, 10 éve ül fennbe, az is kiismeri magát, de neki először még egy kicsit furcsa lesz, hogy most már azért ilyen okostelefon vagy tablet formátumú, azt mondom, az egész felépítés, tehát ez a klasszikus hamburgermenünk, fel tudom osztani akár 6 fele is a terminált, a műszerfal is most már egy terminál, oda is meg tudok jeleníteni valamit, például a térképet ki tudom az orrom elé tenni, tök jó, mert úgyis arra nézel, előre fogod a kormányt, fordulsz, és akkor látod, hogy hova kell befordulni. Tehát sok ilyen praktikus dolog van, és egyre több hölgykezelők is van. Tehát van, aki simán elmegy vele terményt szállítani nyáron szezonban, mert nagyon egyszerű kezelni. Tehát ugye ez már
nem kell kuplungolgatni, nem kell semmit, ugye vagy mint egy automata váltós autónál, hogy nyomok gázpedál, gyorsít, lassít, fékezek és kész. Tehát nagyon le lehet egyszerűsíteni. És így a kezelőknél is ugye valaki belenéz, akkor hát űrva jó. Tehát van olyan apa-fia páros, ahol a gyerkőc az ilyen nagyon vágyfülű, fendes, és mindent is beállít, és akkor egyénre van szabva, el van mentve az ő neve váz a beállítás, és akkor van egy apu üzemmód, hogy fatert csak a gáznyomodod, mert jössz velem majd terményt hordani a kombány mellől, mert én aratok, és akkor ennyi. Tehát azt mondom, hogy meg lehet csinálni ezt az egyénre szabást, és tényleg annyira el lehet veszni benne, hogy most már azt mondom, hogy régen valaki fölhívott, akkor álmomból is tudtam, hogy ezt a menüt ott a harmadik ikont, ezt nyom meg. Itt meg, hogyha egyénre szabta, akkor hát úgy tudok segíteni, hogy fenngyári visszabeállítás, van egy ilyen menekülőgomb, és akkor onnan már tudok neki segíteni telefonon is. Alapbeállítások, betöltése. Igen. Tehát ennek megvan ez a szépsége, de nagyon tényleg praktikus és egyénre szabható. Okay. Nagyon szépen köszönjük. Igen, akkor köszönjük szépen. Legjobbakat, mert most már akkor fogsz egy Newfen-traktort venni, így a végére, akkor eldőlt. Sajnos a tavalyi év nagyon rossz volt, meg a tavaly előtt is, úgyhogy gépberuházásban nem gondolkozunk. Nem gondolkozunk most egy jó pár évig, mert területünkhöz most ezek a traktorok megfelelnek, aztán, hogy mit hoz a jövő, majd meg meglátjuk. Soha nem mondtad, hogy soha. Nem azt mondtam, hogy soha, tehát azt mondtam, hogy most az anyagi lehetőségek nem, úgyhogy most ide is csak szívet fájdítani jöttünk. Csak elállok egy ilyen kulisszatitkot, hogy csak a klassz, semmilyen más kombány, csak a klassz. Aztán egyszer jött egy ilyen fordulat, és akkor John Deere lett. Tehát azért mondom, hogy soha nem mondjuk azt, hogy soha, minden elképzelhető. Ja. Hát, még a végén veszünk IDO kombányt. Az sem kizárt, igen. De ezt a kormány nélkülit ezt nem tudnám elképzelni. Még dózerbe el tudom képzelni a láztapát. Kormány nélküli most már megjelent a traktorba is, ugye van egy opció, hogy a bal oldali karfába tehetsz ilyen kormány joystickot, és most igen, tehát te is azt mondod, hogy nem tudod elképzelni. 20 éves derékcsuklós rakodógépekbe a bányában kerekes, tudom, ez van. Hát igazándiból ez most itt a mezőgazdaságban egy kicsit új, ugye kombányba jött be először ez a hát csak sztori. tudod azt, hogy a közúton kell menni. Nem mehetsz közúton vele. Tehát ez csak igen. Megvan a kormányod is. Ja, értem, ez csak egy plusz opció, így van. De én láttam olyat is, amivel oszlop sincs. Az kombány. Az kombány, de a traktorban mondom én most, hogy van ilyen opció. De a kombányja meg akkor mehet. Azzal mehetsz, igen. Megint más. Hát az is megy vagy 40-nel. Igen. De élhető. Tehát én már vezettem mind a kettőt, tök jó. És ez a joystickos kormányzás, és most belegondolsz, hogy egy homlokrakodónál nem hajolsz egész nap és tekered, hanem hátradőlsz az ülésbe, ugye jobb kézben a rakodó, joystick balban a kormány. És most... Csak ne keverd össze, hogy melyik kezeddel egy joystickot használ, de kicsit kellemetlen lehet. Lehet ezt is programozni, hogy például mindegy távirányítás autónál elengeded visszaálljanak egyenesből a kerekek, hogy maradjon ott. Tehát lehet ezt szépen beállítani. Nekem ez a számítógépes 3D-s játékokban jönne nagyon jól ez a joystick. Egy 2-3 napot mennénk a telepen. Mert én nekem ez a gombokkal való, ez nem, mert sose tudom, hogy merre vagyok, merre nézek. Ja, mind ahogy a Zsozi atya mondta. Arra néző, merre látsz. Igen. Szóval vannak ilyen jópofa újítások, és nem mondom, hogy nem fog. Tehát pont itt beszélgettünk egy úriemberrel, akinek 10-50-es fennye van, és erdészeti melót csinál, és mondja ő is, hogy tök jó lenne, mert akkor kormányoszlop kibillen, hogy át van fordítva az ülés, és akkor szépen hátrafele joystickkal, és akkor praktikusan. Megint más, mikor egy munkát csinálsz. Igen. Úton érezném én ezt veszélyesebb dolognak. Hát igen, most a traktoron onnan le van korlátozva, jól emlékszem, 25 km/h működik ez a dolog, följebb nem. Ugye akkor a kormányselepen keresztül, GPS szelepén keresztül vezérli végül is a kormányzás, de nem rossz dolog. Tehát egy ilyen rakodáshoz pont YouTube-on, majd nem is tudom, futottam bele egy videóba, ahol most a skandinávoknál pont ilyen takarítja a parkolót egy hótolólappal, és sítsúgy tud vele pörögni, tök egyszerűen kezel. Amikor benne van az ember kezében, nincs ezzel baj. Csak mikor először beülsz, igen, sajátítod, ugye, hogy akkor mivel csinálsz. Most mondjuk azt vesszük, hogy a jobbra-balra joystick az oké. Én ültem egy nagy dózerbe, 6 nagy dózerbe, annál meg így.
Így. Ja, amikor még a Így. kőfejtésben. És akkor ez volt az irányváltó, Előre-hátra, igen. irányváltó, meg még egy racsni volt, az meg a sebességváltó, és akkor jobb kezével meg csak a tolólapot, mert ugye az Igen. több funkciós, Ja, hogy így is, igen. meg így is, meg mindenhogy ugye egy szintezni tudjanak vele. Na hát az, úgy mikor beütem, és láttam a gyerek, hogy így, na mondom, ezt elég lenne megszokni, mondom, elég durva. És akkor még a hüvelykujjával csattintatta előre-hátra, érted? Akkor kiosztották a munkát. Jó, tudom, ennyi az egész gödör, mikor a külfejtésben voltunk, ez jó 25 évvel ezelőtt volt kár. Hát az egy elég kemény volt ezekkel a... Egy párszor volt olyan, hogy a sofőr állt a kormányba fölött, hogy meg tudjon állni. Olyan volt a pálya. Na, figyelj csak! Nagyon szépen köszönjük. Azt szeretném volna még kérdezni, hogy jó házi pálinkát megiszol? Fú, nem, köszönöm. Nem. Otthon se iszod? De abszolút nem viszont, köszönöm szépen. Oké, csak mondom, megkérdezem, mert akkor megajándékoztam volna egy üveg pálinkával, de ha nem iszod, akkor nem adom csak, hogy otthon porosodjon, mert ez ahhoz drága kincs. Köszönjük szépen még egyszer, elvonulunk körülnézni még másfele is. Köszönjük szépen. Nincsen köszönjük, Igen. Na, akkor sikerült a riportot végre összehozni. Akkor nézzünk egy kis zöldségeket is, hogyha erre vagytok kíváncsiak. Ott van egy nagy hevederes, itt van egy nagy gumi, járószerkezetes, fenn válázó, fenn kombán, ott is egy fenn, az IDO fenn, fenn rendsodró vagy rendképző, csupa fenn.